Világbajnokok lettek a magyar kommandósok, 54 különleges rendőri alakulatot utasítottak maguk mögé. Fórum, a beilleszkedés nehézségei és a fejlesztések voltak napirenden Pakson. Virágos Magyarország, Szálka lett a legszebb kis település Magyarországon. Mecénás díj, több mint 100 tanárt és diákot ismert el a szekszárdi önkormányzat. A Tolnatáj televízió híradóját látják, köszöntöm Önöket. Világbajnok lett a Magyar Terrorelhárítási Központ csapata. A paksi Járai Antal csapatvezető felkészítésével vettek részt a floridai Orlandóban a különleges rendőri szolgálatok világbajnokságán a tekesek, akik az elmúlt években is mindig jó eredményeket értek el, de összetettben nem tudták megelőzni az amerikaiakat, akik 35 éve birtokolták a világbajnoki címet. Ezúttal ez is sikerült, 54 különleges rendőri alakulatot utasítottak maguk mögé a világbajnokságon a Terror Elhárítási Központ kommandósai. A magyarok másik csapata, a készenléti rendőregység az előkelő negyedik helyen végzett. Részletesen a keddi sportmagazinban számolunk be. Túl azon, hogy mi versenyzünk, itt nagyon komoly szakmai háttérmunka is folyik, szakmai tapasztalatcsere. És ez éppen ezért ez kötelező is. Tehát a verseny megelőzi 2-3 nap, amikor nekünk különböző kurzusokon kell részt venni. Az Egyesült Államokban történt ilyen fegyveres érintkezésekről nekünk videókat mutatnak, elbeszéléseket, illetve oktatást tartanak. Ezek nagyon-nagyon hasznosak, nagyon-nagyon fontosak. Ez maga a versenynek a részét képezik. Fórumot szervezett a paksi önkormányzat kettős céllal. Egyrészt, hogy helyzetbe hozza a szolgáltatási szektor szereplőit a Paks 2 beruházás, illetve az annak kapcsán érkező vendégmunkások ellátása kapcsán. Másrészt, hogy segítse az orosz és később a külföldi munkavállalók beilleszkedését. A fórumon az Atomstroj Export paksi fióktelepének vezetői beszéltek arról, hogy a hétköznapi életüket milyen akadályok nehezítik. Jelenleg 70 orosz munkavállaló dolgozik Pakson, állandó munkatársak és kiküldetésben lévők. Számuk évvégére eléri a 100-at, majd egy év alatt megduplázódik. Az építkezésre 2500 orosz dolgozó érkezik Paksra, de jönnek más nemzetek képviselői is. A mostani becslések szerint családtagokkal együtt 10 000 főre lehet számítani. Ha ránézek ma a városra, akkor azt tudom mondani, hogy a város még nem kezdte el a felkészülést egy ilyen óriási méretű építkezésre. Biztosítani kell ezeknek az embereknek a lakhatását, gondoskodni kell az élelmezésükről, a szabadidejük eltöltéséről. Ahhoz, hogy zökkenőmentesen menjen a munka, új utakra lesz szükség, mondta a fióktelep vezető. Arról is beszélt, hogy olyan hétköznapi problémákkal szembesülnek most, hogy ma még nem lehet oroszul taxit hívni, ételt házhoz rendelni. Nincs kiírva orosz nyelven, hogy milyen üzlet, milyen szolgáltatást nyújt. Az volt a célunk, hogy a szolgáltató iparban dolgozók, tehát a kisvállalkozók első kézből kapjanak információt a várható igényekről. Nagyon örülök, hogy az orosz fél kezdeményezésére létrejött ez a szolgáltatói fórum. Ehhez hasonló rendszeresen lesz a későbbiekben is, hogy a paksiak, illetve paksi vállalkozások ismeretekkel rendelkezzenek arról, hogy milyen hatással lesz az erőműépítés a város életére. Kovács Sándor alpolgármester arra hívta fel a figyelmet, hogy korántsem csak az atomerőmű építése jelent kihívást, illetve lehetőséget, hanem az a nagyon komoly városfejlesztési program is, amire az önkormányzat készül. Ugye az önkormányzat célja az, hogy elsősorban a paksi vállalkozók legyenek ennek mind a két projektnek, ugye a városfejlesztésnek és a Paks 2 fejlesztésnek a nyertese. A paksi önkormányzat ezért vállalkozás ösztönző programok indítását, városkártya bevezetését tervezi. Szálka lett a legszebb falu Magyarországon 2017-ben. A települési lélekszám szerinti kategóriában zajló versenyre mintegy 300 települési önkormányzat jelentkezik évente, közel 3 millió lakost mozgósítva. Júniustól augusztusig mintegy 100 területi zsűritag végezte a 312 település helyszíni bírálatát. A Virágos Magyarország versenyen való részvétel érinti a helyi turizmust is, hiszen a megszépülő tájak és települések vonzóbbá és ismertebbé válnak a turisták számára. Ezzel a díjjal büszkélkedhet mostantól Szálka község. 4 település nagyság szerint osztották ki a Virágos Magyarországért díjat.
A bírálóbizottság tagjai nem csak arra voltak kíváncsiak, mennyire virágos a pályázó település, mondta Pálffy János polgármester. Nem csak a virágosságról szólt ez, hanem magáról a település képről, a település összhangjáról, a település színeiről, a településen lévő fákról, a virágokról, a közintézményekről, a közintézmények állapotáról, valamint a környezetről, amiben beletartozik ugye a szálkató is, valamint nézték a katolikus templomot, a temetőt, mindent összességében, úgyhogy nem csak a virágról szólt, hanem összességében a településről, hogy a település milyen állapotban és hogy néz ki. Mindez, ami most Szálkát jellemzi, egy 15 éves munka eredménye, amiben a helyi rendeletektől a palántázásig sok minden benne van. Ma már nem lehet csicsás házakat építeni, mert a helyi építészeti rendelet ezt is korlátozza. Megszabja a település színeit, de azt is, hogy kinek milyen kötelességei vannak a rend fenntartása érdekében. Én azt gondolom, hogy ez egy rang. Reklámokban lehet használni, nem is kicsit talán, és mi ezt fogjuk is. Természetesen, hogy aki Szálkára látogat, az lássa, hogy azért mégis olyan településen van, ahol már egy országos verseny első helyezett díjat nyertünk. Jövőre, mint győztes, jogot nyert a település az európai versenyen való indulásra. A helyiek örülnek az elismerésnek, de azt vallják, ma már természetes számukra, hogy ilyen környezetben éljenek. De a díj egyfajta visszajelzése az elmúlt évtizedek fejlesztéseinek. Hagyományos vábdisznóvágást tartottak Bátaszéken, a városban már több éve hagyomány ez. Ilyenkor természetesen az étkek is hagyományos német módon készülnek. Már kora reggeltől dolgozott a húsdaráló a Bátaszéki tájház udvarán. A városban negyedik éve vágtak közösen disznót a helyi német nemzetiségi önkormányzat tagjai. A fiúk pálinkával kezdenek reggel. Igazából a horrorisztikus részét azt mi kihagyjuk, ugye, mert hentes vágja le nekünk, mi csak a fél disznót hozzuk ide, és onnan kezdődik nekünk a disznóvágás, feldaraboljuk a disznót, elkezdjük akkor, betesszük az abába valót főzni, elkezdik a kolbászt húsdarálni, megtöltjük a hurkát kolbász, közben földaraboljuk a sütnivaló húst. Amíg a férfiak kint dolgoztak, addig az asszonyok bent a házban és a konyhában tették ugyanezt. Sokféle finom étel készült, köztük a hagyományos német szauris is. Nagyon sok olyan hús van, ami úgymond egy kicsit mellékes vagy nem tudjuk másra felhasználni. Egy picit véresebb lett a szúrásnál, a disznó szúrásánál, vagy esetleg megmaradt, amikor szépen kipróbáltuk karikázni ugye a sült húsnak való, és akkor ezt mind össze szoktuk szépen vágni, apró kockákra, jó megmosva, és bele ebbe a pörkölt alapba. A disznóból készült ételeket Bátaszéken hagyományosan az esti nemzetiségi bálon fogyasztják el. Ez idén is így volt. Honvédelmi napot tartottak Bátaszéken, az érdeklődőket lézeres céllövészet repülőgép szimulátor és például közelharci bemutató is várta. A program célja az volt, hogy népszerűsítsék a hivatásos katonai szolgálatot. A rendezvényt a helyi önkormányzat és a honvédség közösen először rendezte meg, de hagyományt szeretnének teremteni belőle. A mai napból is látszik, hogy bátaszéki embereket érdekli, mert érdekes dolgokat láthatnak. Megpróbáljuk a következő rendezvényt esetleg egy kellemesebb időkörnyezetben megrendezni, ahol esetleg több technikai eszközt is el tudnak majd hozni a szervezők, és egy látványosabb rendezvényt tudunk majd szervezni. Több száz sikeres középiskolás diákot és a tanáraikat ismerte el nagyszabású rendezvénnyel a szekszárdi önkormányzat. A városban évek óta hagyomány, hogy mecénás díjat kapnak azok, akik kiemelkedő eredményt érnek el országosan vagy nemzetközi tanulmányi, illetve sportversenyeken. Diákokkal és tanárokkal telt meg a szekszárdi Babits Mihály Kulturális Központ rendezvényterme. Idén 70 diákot, 45 tanárt és 9 csoportot díjazott a város. Mindannyian támogatást kaptak az önkormányzattól. Én a Szavári Országos Történelmi Versenyen értem elő első helyezést tavaly, és ezért kerültem be a díjazottak közé, és ez nagyon nagy öröm számomra, mert szerintem fontos ösztönző az, hogy minden évben van egy ilyen alkalom, amikor a diákot és a tanárát egyaránt elismerik. Ács Rezső szekszárd polgármestere a diákokat és tanárokat köszöntő beszédében úgy fogalmazott, hogy a díjazottak mindannyian sokat tettek azért, hogy a város hírnevét öregbítsék. Az a törekvése a városnak és a város önkormányzatának, hogyha bárhol a világban, bárhol az országban szekszárd neve előkerül, elő fog kerülni, akkor tudják azt, hogy igenis a szekszárdiak büszke emberek, és a szekszárd az egyet jelent majd a minőséggel.
A város tehetséggondozó programja egyébként már 21 éves is elmúlt. Az elmúlt több mint 2,5 évtizedben pedig 3000-nél is többen kaptak elismerést. Gerse Józsefre a szekszárdi kórus mozgalom és zenepedagógia kiemelkedő alakjára emlékeztek a Művészetek Házában. A Liszt Ferenc pedagógus kórus évek óta szervezi alapítójának emlékét őrző koncertet, melyre ezúttal meghívót kapott a Garai Gimnázium kórusa is. A koncertről és Gerse Józsefről, az emberről, a zenepedagógusról, a karnagyról a kultúrszobában láthatnak hosszabb tudósítást. 1883. november 26-án született Babits Mihály, a költőre emlékeztek a szülőházában megtartott koszorúzáson. A Vosinszky-Mór Múzeum által szervezett rendezvényen Máté István, Szekszárdváros Humán Bizottságának elnök helyettese méltatta a költő munkásságát és szerepét a magyar irodalom történetben, aki Szabó Lőrincet hívta segítségül a megemlékezéshez. Az emberiségnek néhány évezred során csak 20-30 olyan költő zsenie született, mint ő. Örökké meg fog maradni a költészete. Ez a hihetetlenül komplex, magasrendű és ritka költészet. Az élő idegek, az élő értelem, az élő látás együttes költészete. Mindig lesz benne felfedezni való. A régió híreivel folytatjuk a híradót. Elárverezik, nem lesz szociális tűzifa a 67-es útépítésénél kivágott fákból. Ingyen jogsi és nyelvtanfolyam, önkénteseket vár az Egyházmegye. 100 millió az értéke, megérkezett Pécsre a Bogányi zongora. Teljes szigetelés és szegélycsere, a vízelvezető rendszer felújítása. Ezek azok a munkálatok, melyeket a Pécsi Árpád hídon fognak elvégezni a szakemberek. A híd újjáépítése jövő tavasszal kezdődhet el. Nagy a forgalom az Árpád hídon, hamarosan azonban teljesen felújítják a pécsiek által egy pupúnak ismert felüljárót. A Magyar Közút Fejlesztési és Felújítási Osztályvezetője elmondta, a közbeszerzési eljárás már folyamatban van. Reményeink szerint tavasszal, ha ez sikerrel zárul a közbeszerzési eljárás, tavasszal, március közepén a téli útüzemeltetési időszak után kerülhet sor a munkák megkezdésére. Tehát még néhány hónapig a szokásos forgalomtól eltekintve zavartalanul közlekedhetnek az autósok. A kivitelező cég teljes szigetelés és szegélycserét fog végezni, de a vízelvezető rendszert, illetve a szerkezet alsó felét is felújítják. A közlekedők nagyon jelentős korlátozásra számíthatnak. Félpályás lezárás mellett a keleti kétsávban, illetve másfél, 2,5 hónap után a másik oldalon ugyanilyen időtartamig fognak történni a munkák. Mindkét oldalon a szerkezetig bontják majd vissza az utat, így teljesen megújul a felüljáró, tette hozzá Kirc Gábor. A néhány hónapos felújítás alatt tehát érdemes lehet kerülő utakon megközelíteni az egyes város részeket. Nincs lehetőség arra, hogy a 67-es út bővítése során kitermelt fát szociális tűzifaként odaadják a rászorulóknak, nyilatkozta a Somogyi Hírlapnak Karcagi Orsolya, a NIV ZRT kommunikációs igazgatója. Az épülő gyorsforgalmi út mellett közlekedőknek és a helybelieknek ugyanis feltűnt, hogy a munka során rengeteg fát kivágtak, és a környékbeli falvak lakói felvetették, jó lenne, ha azt megkaphatnák szociális tűzifaként. A NIV ZRT-nek azonban a beruházásai során kitermelt fát nyílt pályázaton kell értékesítenie. Felkerült a honlapjukra a pályázati felhívások közé, ahol 15 napig várják az ajánlattételeket, és a legmagasabb összeget ajánló kapja majd meg a fát. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamara eddigi Somogyi elnökségének szavazott újra bizalmat a 80 fős megyei küllőgyűlés az alakülülésen a november 3-ai kamarai választások után. Az Agrárkamara Somogyi szervezetét újabb 5 évig Gombos Sándor vezeti. Az újra választott megyei elnök munkáját a jövőben 4 alelnök segíti: a mezőgazdaság, az élelmiszeripar, a vidékfejlesztés, valamint az általános agrárgazdasági ügyek terén. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamara régi és új somogyi tisztségviselői 5 évre kaptak felhatalmazást a küldöttektől. A közeljövő tervei között szerepel a gabona ágazat javítása, hiszen a gazdák és a felvásárlók árai között nagy a különbség. Az érdekképviseleti munkát is javítani kell, ahogy javaslatot kell megfogni
megfogalmazni a szakképzés terén is, hiszen sok esetben rövid tanfolyamokkal gyorsabban juthatnának hasznos, szakképzett dolgozókhoz a gazdálkodók. Ennek megoldását is keresik a szakemberek. Van olyan szakmunkás, akit egy hónap alatt ki lehet képezni. Egy viszonylag egyszerű műveletre egy hónap alatt ki lehet képezni. Ez Nyugat-Európában vagy a tengeren túl is így van. Vannak egy hónapos kurzusok. A Nemzeti Agrárgazdasági Kamara országos vezetése is folyamatosan azon dolgozik, hogy a gazdákat minél inkább helyzetbe hozzák. Ezért is fogalmaztak meg a közelmúltban előleg kifizetési igényt a terület alapú támogatások esetében. A Magyar Államkincstárnak október 15 és november 30-a között van lehetősége előleget fizetni. Az idei év azért a magyar mezőgazdaság nem a csúcsévei közé fog bevonulni, ezért nagyon fontos, hogy a likviditás szempontjából a gazdálkodók minél hamarabb pénzt lássanak az uniós forrásokból. És ugyan az előterjesztő irányozott összeg az jóval magasabb, mint az elmúlt években megszokott, meghaladja 200 milliárd forintot. Ugyanakkor úgy látjuk, hogy további mozgástér van, még néhány 10 milliárd forintot, ami álláspontunk szerint még ehhez az összeghez előleg kifizetés formájában hozzá lehetne tenni. Az előleg kifizetéstől azt reméli az Agrárkamara vezetése, hogy a tavaszi, nagy költséggel járó munkákhoz jó eséllyel úgy kezdhetnek majd neki a gazdálkodók, hogy ahhoz minden uniós forrás rendelkezésre áll. Ingyen szerezhetnek jogosítványt vagy nyelvvizsgát azok a fiatalok, akik részt vesznek a Pécsi Egyházmegyei Katolikus Caritas és a Szent Lőrinc Gondozó Otthon közös önkéntes programjában. A tervek szerint 2018. januárjában indul a személyre szabva címet viselő projekt. Olyan 18-22 éves fiatalok jelentkezését várják, akik nem rendelkeznek sem tanulói jogviszonnyal, sem munkaviszonnyal. Önkéntes munkára várja a fiatalokat a Pécsi Egyházmegye. Például a Szent Lőrinci Gondozó Otthonban végezhetik a tevékenységüket a fiatalok, segítve az időseket. Gondozó otthonban, a Szent Lőrinc Gondozó Otthonban a fiatalok nyilván nem szakápolói, nem olyan feladatot látnak el, ami már szakképzettséget igényelne, hanem az idősekkel való beszélgetés, kísérése, az időseknek bevásárlásba segítés, vagy akár adminisztratív feladatokba, tehát nyilván olyan, ami a személyes beszélgetés kapcsán előjön, hogy ő milyen feladatot tudna ellátni. Cserébe jogosítványhoz vagy nyelvvizsgához segíti hozzá a fiatalokat. Ingyen vehetnek részt ugyanis a tanfolyamokon, nem kell fizetniük. Egy autós iskolával szerződésben a jogosítványhoz való hozzájutásnak a feltételeit ugye mi biztosítjuk. Reméljük a sikeres vizsgáig egészen. Vagy ha úgy döntenek, akkor a nyelvvizsga, ami ugye a továbbtanulásban, a felsőfokú tanulásban nagyon fontos, hogy meglegyen a diplomához jutáshoz. Olyan 18-22 éves fiatalok jelentkezését várják, akik nem rendelkeznek sem tanulói jogviszonnyal, sem munkaviszonnyal. De jelentkezhetnek azok is, akik éppen halasztják felsőoktatási tanulmányaikat. A programban résztvevők minimum 6, maximum 12 hónapig vállalják az önkéntes szolgálatot, napi 4 órában. Januártól indítanák az első csoportot. A program 3 évig tart, addig lehet folyamatosan jelentkezni a Pécsi Egyházmegye ifjúsági referatúráján. A könyvektől a játékokon át a kutya ruháig minden kapható volt a siófoki jótékonysági vásárban, melyet immár 6. alkalommal szerveztek meg a helyi civil egyesületek. A cél minden évben, hogy egy-egy intézményt, szervezetet támogassanak a befolyt összegből. Idén a napsugárovodához juttatják el az összegyűjt adományt. Egy beteg kislánynak is segíteni kívánnak Siófokon, ahol mézes kalácsból a civilek megsütötték a fontosabb épületek kicsinyített mását, és ezeket elárverezve támogatnák a beteg gyermeket. Folyamatosan érkeztek a nézelődők az egyesületek standjaihoz a siófoki főtéren. A Siófoki Állatvédő Alapítványnál a menhelyes kutyák is igyekeztek reklámozni a jótékony akciót, és vonzani a vásárlókat. Nekem nagyon tetszik, én minden évben kijövök. Mi ez, amit venni szokott? Mindig találok valamit. Most éppen egy cipős kanalat. Meg kutyaruhát. Meg kutyaruhát. Közel 170 kutyával működik a siófoki menhely, bár számukra is mindig elkél a támogatás, az adomány, most ők is segítenek a jótékonysági vásárban.
szeretnénk kedveskedni a kutyáknak is, illetve a gazdáknak is, úgyhogy gondoltunk a kutyusokra, pórázókat hoztunk, hámokat, kutyajátékot, de gazdákra is gondoltunk kézműves csokival, például gravírozott poharakkal. A termékeknek nem volt ára, mindenki annyit adományozott, amennyit szeretett volna. Az idei, immár 6. jótékonysági vására 20 siófoki egyesület települt ki. Minden évben más és más intézményt, szervezetet igyekeznek segíteni a befolyt összegből. Siófokon a napsugárovodát fogjuk támogatni az idén. A bevételt őnekik ajánlották fel a civil szervezetek, úgyhogy reméljük, hogy estére minél több fog lenni. Az óvoda mosdóit újítanák fel, ehhez nyújtanának segítséget a civilek a jótékonysági vásár adományaival. A zenepavilont készítettem én. A Kálmán Imre Kulturális Központban mutatja Krisztina a mézeskalácsból elkészült siófoki épületeket. Egyesületi társaival ő is több elemet sütött, díszített egy jó cél érdekében. Van egy kislány, beteg kislány, és őneki gyűjtünk egy fürdetőszékre, illetve egy olyan speciális ágyra, ami neki szükséges. A Kulturális Központban december 17-ig látható a mézes kalácsváros, azután elárverezik az épületeket, így többek között a templomokat, a víztornyot, a vasútállomást, hogy a befolyt összegből segítsék a kislány családját. Megérkezett a Bogányi zongora a Pécsi Kodály Központba péntek délután, a hangszer értéke mintegy 100 millió forint. A kivételes hangzású zongora látványában is magával ragadó. Hivatalosan jövő hét csütörtökön adják át az intézménynek az államajándékát. Én azt gondolom, hogy azzal, hogy Pécs a nagyobb Bogányi zongorát kapja a Kodály Központ, az mindenképpen azt igazolja, hogy a kulturális kormányzat kiemelten is támogatandónak tartja Pécs kulturális értékeit, örökségét, és ezzel is szeretné tovább támogatni a várost. Mindannyian büszkék vagyunk arra, hogy a Kodály Központ, mint egy zenei szentély, egy ilyen értékes hangszerrel gazdagodott. Műsorunk végén tekintsük át a legfontosabbakat még egyszer. Világbajnokok lettek a magyar kommandósok, 54 különleges rendőri alakulatot utasítottak maguk mögé. Fórum, a beilleszkedés nehézségei és a fejlesztések voltak napirenden Pakson. Virágos Magyarország, Szálka lett a legszebb kis település Magyarországon. Mecénás díj, több mint 100 tanárt és diákot ismert el a szekszárdi önkormányzat. Kedden reggel fagyra kell készülni párássággal, helyenként köddel, derességgel. Napközben délire fordul az áramlás, de gyenge marad a légmozgás. Előtérbe kerül a párásság és a tartósabb ködmezők, de még van esélye pár órás napsütésnek is a nap folyamán. Mára köszönöm figyelmüket, friss hírekkel legközelebb kedden este jelentkezünk. Viszontlátásra!